Mikor először beszéltem vele egy közösségi portálon, nem gondoltam volna, hogy megtörténik velem a csoda. Az a csoda, amit évek óta nem éreztem. Csak beszélgettünk és beszélgettünk. Az idő megszűnt létezni. Egy másik világba csöppentem. Teltek a napok, és elkezdtük észrevétlenül együtt tölteni az éjszakákat. 6 óra hosszából 6 perc lett. Megnyíltunk egymás felé. Nagyon tetszett, melegséget sugárzó hangja, ami sejmesen simogatta a lelkem. Eltelt egy hét, aztán 2, már tudtam, ez a dolog más, mint a többi. Csodálatos álomtáncot járt a szívem. Álmodni sem lehet szebbet, mint ez az érzés. Sok volt a fájdalom nekem is, és neki is az életben. De úgy éreztem, egymásra találtunk. Már más dolgok lettek fontosak számomra. Csak őt akartam. Senki mást. Esténként, mikor álomra hajtottam fejem, ő volt mellettem. Az ő kedves mosolyával aludtam el. Mikor reggel felébredtem, az első gondolatom ő volt. Erősebben dobogott a szívem. Elérkezett az idő, hogy találkozás legyen az éjszakákon át tartott rendezvúból. Izgalom és öröm egyformán keveredett bennem. A déli pályaudvar peronján álltam, hideg volt, fáztam, de a szívem a legforróbb érzésekkel fűtötte le. Egyszer csak megláttam, érzelem tömegek támadtak rám. Féltem, szerettem, vágytam. Hozzám lépett. Belenézett a szemembe, és akkor már tudtam, ő más, mint a többi. Kerestünk egy csendes kis helyet, ahová beülhettünk. Csak beszélgettünk és beszélgettünk. A mosolya elvarázsolt. Megnevettettem, és örömtől itt a szívvel már éreztem, nekem ő kell. Az egyik történetem szomorkásra sikerült. Ő megsimogatta a kezem, és ezzel minden fal lehullott. Gyönyörű keze volt és meleg. Indultunk sétálni, és az egyik kis piac zugában megtörtént a második csoda. Megölelt. Nem sok dolgot tudok elmondani, ami ennyire jól esett volna. Átkaroltam és magamhoz szorítottam. Bár soha ne érne véget ez a pillanat, mondtam magamban. Kedves volt és gyengéd. Megsimogatta az arcom, és adott egy finom puszit. Először éreztem úgy, hogy megtaláltam a másik felemet. Teljes egésznek éreztem magamat. A boldogságtól ordítani tudtam volna. Kiabálni a semmibe. Azt az érzést, amit akkor éreztem. Megfogtam finom kezét, felemeltem, és megcsókoltam. Ő rám nézett, és akkor abban a pillanatban láttam a szemén, hogy ő is azt érzi, amit én. Igen, ez szerelem. A legtisztább, legföldön túlibb érzés a világon. Tudtam, hogy nekem már senki más nem kell, csak ő. Az ő ülelése, az ő mosolya és simogatása. Ritkán jön el az ember életében az igaz szellem, és ez az volt. Bármit hozzon az élet, és bármit is szabjon ki ránk a sors, soha nem felejtem el őt. Mindig szeretni fogom. Szeretni tiszta szívből, amennyire csak embert szeretni lehet. Még előttünk az élet, és szeretnék ő mellette megöregedni. Boldogan élni, sok kisgyerekkel és szeretettel. És mikor meghalok, azt szeretném, hogy ő fogja a kezem. És ha visszagondolok az életemre, tudjam, hogy boldog életünk volt. Hogy érdemes volt végigvinni, és sok szép dolog történt velünk. De még itt vagyunk, és előttünk az egész élet. És remélem, hogy vele fogok megélni minden pici csodát. Ha csak ő lesz az életemben egyedül,
Már elmondhatom magamról, hogy tudom, mi az, hogy szerelem. Nézném arcod, őrizném álmod, és örülnék annak, hogy ott lehetek. Ha látnám álmodban, hogy a rossz utat járod, óvatosan megfognám a kezed. Mert mindennél jobban szeretném, hogy veled legyek.